Sziasztok! Kurudiflag Bea vagyok, ez pedig itt a Beoriflame. Megérkezett az első csomagom ebből az álomszép és tényleg gyönyörű 15-ös katalógusból. Ha még nem láttad ezt a katalógust, akkor írd nekem, kérd a digitális katalógust, vagy ha gondolkozol azon, hogy csatlakozz, vásárolj saját részre saját magadnak, konkrétan ebben a csomagban 8196 forint kedvezményt kaptam, csak azért, mert itt vásárolok. Fix kedvezmény, beszerzési ár, teljesen ingyenesen, akkor keresd meg és egyeztessünk. Itt van már a gyönyörű 16-os katalógus, és tudod, ilyenkor mi következik? 16-os katalógus új termékei megérkeztek, hihetetlen gyönyörűségeket vártam, nagyon-nagyon izgulok, mert nagyon vártam ezt a csomagot, és cukik vagytok, hogy írtatok nekem kommentet, hogy ti is várjátok az új termékeket. Úgyhogy egy kicsit félre fogom húzni a dobozt, mert elég magas. Na és akkor nézzük, hogy milyen termékek érkeztek. Jöhetnek majd természetesen a kommentek, visszajelzések, hisz tudod, ezzel segíted az én munkám. Az első egy megrendelés az új Scope illatból, őt természetesen nem fogom felbontani. Na és vágjunk egyből a sűrűjébe. Itt van ez a csoda, ahogy írtam én is Instagramon, valami megmagyarázhatatlan módon vonz ez a gyönyörű szép zöld kollekció. Ő egy elegáns kis táska lesz, és itt van benne természetesen a hozzátartozó rész. Hát gyerekek, gyönyörű, álomszép, nagyon-nagyon sejmes, úgyhogy itt a magyarázat. Na és zöld kollekció következő része, ami újból egy magyarázat, hisz még ki sem bontottam a csomagból, de azt már látom, hogy álomszépen csillog-villog, ő egy necesszer lesz. Én azt gondolom, hogy a videó után a sminktermékeim át is fognak kerülni ebbe a csodába. Ugye ismerik már ezt a részt, kinyithatod, átlátható, nagyon jól össze tudod zárni, magaddal tudod vinni, hogyha elutazol, és az egész teljesen exkluzív, ragyogó, gyönyörű, igazi ünnepi, bár én annyira szeretem ezt a csillogást, ragyogást, hogy én a mindennapokban is bátran használom. Megújult ünnepi csomagolással 3 darab tusoló zselénk, eper, grapefruit, illetve ananász. Nagyon szépek lesznek ezek a kis ünnepi csomagolások. Azt hiszem, a ráhangolódást azt már itt meg is kezdhetjük. Fürdőrózsa. Szerintem nem kell róla többet beszélnem. Na és figyelj! Sminkeléshez, alkalomra, ha az embernek lánygyermeke van, akkor nyilván ez az övé lesz. Tehát gyönyörű. Nagyon szép, igényesen van elkészítve ez a hajpánt, ő is a kollekció része. Ugye van nekünk egy citromos, verbenás folyékony szappanunk, illetve tusoló zselénk. Azt kell róla tudni, hogy továbbfejlesztették, 48 órás hidratálás. Ugye a citromolajról antioxidáns hidratál, bőrkisimító, a verbena pedig a nyugtató hatású gyógynövénytartalma miatt használjuk. Csodálatos az illata, folyékony szappan, illetve utántöltő verzióban is, úgyhogy ő is megy ki majd a fürdőszobába. Univerzális balzsamból sosem elég. 1970 óta van az univerzális balzsam. Most egy díszcsomagolásban a Natur,
alapbalzsam, a dinnyés, illetve a marakujás univerzális balzsam. Egy szetben elérhető, saját magunknak is, család részére is, ajándékozásba is, mindenhova. Megírhatod, hogy neked melyik a kedvenc univerzális balzsamod, mi az, ami mindig a táskádban van, az IELI szekrényen, a fiókodban, a munkahelyeden, bárhol. Amikor akciósak az Activel dezodorok, én beszoktam belőle tárazni, hisz a fürdőszoba polcain remek jól elfér, és amikor elfogy a dezodorom, akkor nem akkor kell kapkodni, hanem már van itthon is, csak leemelem a következőt. Azért is nagyon-nagyon szeretem, mert nem hagy foltot a fekete ruhán. Ugye én átlagban fekete ruhával járok kb. Majdnem mindig, úgyhogy ezért is kedvencem. Na és ha még készen állsz és figyelsz, akkor a következő, ami szintén a zöld szedben pompázik, ő nem más, mint egy sminkecset készlet, ebben a gyönyörű szép kis tartóban érkezik. 5 darabból áll, arcpirosító, puderecset, szemhéjányaló, korrektor, szemöldökecset, egyet megmutatok. Nézd, gyönyörű szép, ő is megmarad majd nekem, úgyhogy akár gyorsan ki is bontom. Egy másodperc türelmet kérek, és akkor egyben fogod látni, bocsánat, az egész szettet pompázni. Ugye milyen szép? Egyébként kíváncsian várom, hogy a zöld szettből kinek mi lesz a kedvence, és mit vár legjobban. Szeretem olvasni a kommentjeiteket, amikor megosztjátok ezt velem. A Dövannak a szemhéjtusa akadt most a kezemben, drága kő mintával. Ő egy vízálló tus, nem maszatolódik el, és pezsgő aranyló árnyalatot és csillámló hatást ígér. Próbálom itt. Hát ennél a fénynél nem sok látszik belőle, talán így egy pici, de majd készítek vele az Instagramra fotót, videót, és akkor talán ott jobban vissza fogom tudni adni a szépségét. Nézzük tovább. Szintén gyémánt díszítéssel a Wanderlush szempillaspirál érkezik. Nekem az egyik személyes kedvencem, hisz hosszabbít, ível, szétválaszt, ápol, és 16-szorosan dúsít, plusz ami extra információ, és képzeld el, hogy mennyire az Oriflame-es világ kedvence ez a szempillaspirál, minden 15. másodpercben valaki vesz a világban egy Wanderlush szempillaspirált. Ez azért egy bődületesen brutális szám, úgyhogy tényleg sokunk kedvence. És még nincs vége. Egy pici technikai akadályt elhárítunk. A táskámban mindig viszek magammal egy körömreszelőt. Na és most ebben az ünnepi pompában érkeztek meg az új körömreszelők. Szintén még a zöld kollekcióhoz tartozik. Nézzük az ékszereket. Nem tudom, hogy milyen sorrendben akad a kezemben, de nézzük. Ez a kollekció már eleve ebben a díszdobozban érkezik, és ha kibontod a díszdobozt, akkor egy nagyon szép és elegáns, exkluzív csomagolásban már megtalálható az ékszer. Sosem sikerül szépen kibontanom, de nézzétek ezt el nekem. Na, az első, ami a kezembe akadt, ez a gyönyörű szép
csat. Rövid hajjal és lányos anyukaként ez szintén Pancsikáé lesz. Nagyon szép. Nézzük tovább az ékszerszettet. Már is bontom. Következő szettünk. Bízom benne, ti is izgultok. És amit a legjobban vártam, gyönyörű, szép nyaklánc, ami így szerintem nem mutat, úgyhogy mindjárt kiszerkeztem ebből a csomagolásból, mert ezt a nyakláncot így kell látnod egyben. Szintén majd igyekszem róla szép fotót készíteni, de az eleganciája, a szépsége szerintem átjön a videón, de kíváncsian várom, hogy ilyenkor ezt így látjátok-e, visszaadja a felvétel ezt a szépséget. És még van 2 darab ékszer, úgyhogy már is bontom. Nézzük. Nagyon szép, csillogó, igazi alkalmi viselet. Nagyon-nagyon szép. És akkor kizárásos alapon egy ékszer maradt még, ami, már is mondtam, nem más, nem jól sikerült elvágnom, ami nem más, mint a gyönyörű szép zöld kollekciónknak a fülbevalója. Gyönyörű, gyönyörű, szép. Nagyon-nagyon tetszik ez a kollekció. Engem teljes egészében elvarázsolt. Még egy terméke van a zöld kollekciónak, ami itt utoljára maradt. Ő nem más, mint egy smink applikátor, ebben a csillámos pinkes változatban. Kettő darab rúzs érkezett. Rájuk is nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, mert a kis videó, amit láttam az Oriflame oldalán, az teljes egészében elvarázsolt. Ugye idáig úgy néz ki teljes egészében, mint egy sima rúzs. Viszont amikor kibontod, akkor drága kőként ragyoghatsz. Hát megdobbant a szívem, mert gyönyörű, álomszépséges, gyönyörű, elvarázsol ez a rúzs. Egyébként azt kell róla tudni, hogy egy selymes, krémes textúra. Szerintem 1-2 napig még gyönyörködni fogok benne, majd ha kigyönyörködtem magamat, és nem fogom sajnálni, akkor letesztelem. 3 árnyalatban lesz ez a rúzs, viszont jelen pillanatban előre 2 darab árnyalatot tudtam megvásárolni. De gyönyörű, szép. Nézd, mennyire szép. Csodálatos.
Csodálatosan gyönyörű, szóval 2 árnyalatot tudtam megvásárolni, a harmadik majd egyszer csak érkezik a magyarországi raktárba. Szóval, ezek most az új termékek. Nagyon-nagyon kíváncsian várom, hogy neked mi a kedvenced, melyik a kedvenced, írd meg ezt kommentben, és várlak az Instagramon, Oriflame. Amit pedig nem mondtam az elején, mert elfelejtettem, ingyenes szállítást biztosít a cég 19.999 forintos összegnél, tehát még a szállítás is ingyenes. Úgyhogy ne várj, küld azt a privát üzenetet, elkészítem a törzsvásárlói kártyád, és ugyanúgy, amikor szeretnél vásárolni, tudod, mint amikor mész a benzinkútra és kedvezményt kapsz azért, mert le van töltve az applikációt, akkor itt is minden kedvezmény a tied. Nagyon kíváncsian várom, hogy mi lesz a te új kedvenc terméked. Legyen gyönyörű szép napotok, millió puszi ölelés, szép napot, sziasztok!